Vandaglik a zöldalom, mögötte a jóság, láncra verve kínoszza őket a hóság. Fitottatja erejét a ész és az okosság, előtérbe helyezte magát a mohóság. Mindent akar bárhogyan, és semmi más nem számít, csak az, amit jó maga követelve áhít. Saját magát letagadva igaztalant állít, valakiben megtapad, onnan el nem tágít. Uralkodó jellemvonás magas fold a pléden, beáztatva sem biztos, hogy megtisztul a lélek. Ellenünk szerepel az önvizsgálat terve, de olyan fáradt vagyok, mintha agyon lennék verve. S nem bírom a közönt, mire kényszerít az élet. Remélem a szunnyadozó énem még felébred, de a kábulatnak különböző szintjeit meglépve láttam azt, hogy sehonnan nincs egyező szemlélet. Mindenhonnan másnak tűnt a világ, miben élet. Nem csoda, hogy minden ember másképp véleményez. Honvágyamból származóan szomjazom a tiszta szabadságot, ami viszont csak is jóra biztat. Szerencse, hogy letúljegyet vettem oda-vissza, a józan sem lesz részeg, míg a javát meg nem issza.